Sziasztok, nézzük meg a DH-es lépéseket. Jobb lábbal indulunk előre, 3 és jobb, bal, kint. Bal, jobb, kint. Kereszt, kitesz. Jobb elől, bal oldal, jobb hátul, bal oldal. Jobb előre és vissza. Jobbra sasszé, bal előre és vissza. Balra sasszé, jobb előre és vissza. Jobbra sasszé, befordul, előre, vissza, hátra, mellé, előre. Nézzük meg egy kicsit gyorsabban. 5, 6, 7, 8. Jobb, bal, kint. Bal, jobb, kint. Kereszt, kitesz. Elő, oldal, hátul, oldal. Előre, vissza, sasszé. Előre, vissza, sasszé. Előre, vissza, sasszé. Fordul. Előre, vissza, láb. Nézzük meg zenét.